George Washingtoné, B. Franklin Roosevelté, C. Benjamin Frankliné, D. Abraham Lincolné. Megáll, vagy játszik Jamal? Ön dönt. A kamerát bámulja. Gőze nincs róla. Meg fog állni. Készüljetek. Nem, előbb elszórakozik vele. Jamal. Sok $100 bankjegyet kap a munkája során? Ez a minimális borravaló. Ó, most már tudom, miért olyan magasak a telefonszámlák. $100 osztogatnak a teahordóknak. A célja jó. Benjamin Franklin. Játszik tovább? Igen. Jelöljük meg a C-választ. Jelöljük meg a C-t. Igen. Ki van az 1000 rupiáson? Rosszul válaszol, akkor minden. Nem tudom. Nem tudod?